100 embert fogadok el. 100 ember! Na gyerünk, osszátok, mert csak akkor lesz csók, hogyha... Mi nem vettél fel melltartót? Mert én egy férfi vagyok. Akkor lesz csak csók, hogyha meg vagyunk 4500-an. Jó, már csak 50 embert fogadok el, most küld, mert így... Ezzel foglalkozunk már, légy szíves, de jó? már nagyon jobb dolog. Nagyon erős! 1 kiló kenyér, izzadt folytó kutya. Az, hogy moderátor vagy, nem azt jelenti, hogy kitilthatsz bárkit. Némíthatsz, mert hogyha kitiltasz bárkit a live-om alól, akkor örök életen át tiltunk. Nem olvasok be semmit. Osszátok, mert 4000-nél jön a... Az lesz moderátor, aki most bekövet Instán. És küld egy hattyút. Köszönöm, csak nevünket. Gyere. Várjál. Rágó, takarodj! Nem szégyeled magad. Nem. A cseppet sem. De a büdös gypsy be akar jönni, a gypsy cigány. Nem szégyelled magad. As for you, right, why addiction? I kissed a girl, I like that. Gyerünk, 4000-nél jön a... szaftos. Incsi-pincsi, erekciós csokkamokka. Na nem mondd, hogy nincsen. Azonnal. Azért, mert luxus növök nekem. Gyerünk, 4000-nél. Drágot legyek, te meg azt a kis hubabubát, ezt az szólt húgagyit. Milyen hubabubát? Az orrodon meg ilyen nagy folt van. Nem baj, így vagy. Aki most olyan ajándékot küld, ami megjelenik a képernyőn, az azonnal bekövetem és moderátor lehet. És kirakom Insta sztoriba követésre, 40 000-en nézik a sztorim, neki meg 50 000-en a Norinának. És Instán indítom a live-ot, most kövesben már lemaradt. Tiffany mesztelen van, de csak akkor mutatom meg, hogy mesztelen van, hogyha meg vagyunk 5000-en. Megmutatom, hogy itt fekszik egy tangába. Megy a követés. Na 5000-nél Katán visszatöltötte magát, küldi a hattyú. Katukám küldi a hattyúkat. Na 5000 nézőnél. Megmutatom, hogy itt fekszik egy tangába, amúgy meg itt vakargatja a lyukát. Nem most odafordítsam, akkor merre? De mi? Nem szégyelled magad. Gyerünk, osszátok, 5000 nézőnél megmutatom, hogy itt vakarja a lyukát. Jó. Egyet egy másodpercre. Majd igen. Most. Mi? Egyet másodpercre így. Kicsit sem. Nem azt mondtam, hogy mesztelen vagy kutya. Gyerünk, 5000 nézőnél. Gyerünk. Gyors, legyen. Az folyó. Na mennyin vagyunk már? Takarodj már! Vakargatja a lyukát, nem szégyelni magát, láttátok? Ja, most indítom a live-ot, Tipán is túl van, kövesbe. Indítom. Habinő vakargatja a seglyukát, nem láttátok? Jó, Instán folytatom a vakargatást. Gyerünk, osszátok. Csak akkor ez már bármi. Már csak 20 embert fogadok el Instán, most küld a kérést. Én már megcsinálom a magamét, szóval aztán te jöhetsz ezzel. Jó, te ne jó, ne ragadj. Hívnál fel Maxit, mert azt írja, hogy megyek a metőbe. Hívnál fel? Nem most tudom. Nem majd. Gyerünk, osszátok, mert csak akkor lesz csokkamokka meg. Plusz 18 meg ilyenek, nem hogyha meg vagyunk minimum 5000-en. Engem nem hívtál, szóval nincs mit felvennem, kutyus. Engem nem hívtál. Nem is tudod a számomat, mivel új számom van. Gyerünk, 5000 néző, már csak 1200 néző. Kicsi kuki, kaptál egy. Kicsi a kukim, de fiú. Katám, így folyt, mennyit küldtél? 4700 gemet küldött Kata. Úristen, imádom. Na, hogyha még küldek, kirakom Insta sztoriba. Gyerünk már csak. Ez erő. Segbe kuki, hogyha most meg leszünk 5000. Semmi ilyesmi, ne hazudj. Marian kibasznak így is. Nem baj, repülhetsz. Gyerünk. Mi az, hogy nem lesz meg? Mutat újra Tiffany. Mondtam, hogy egy hattyú is megmutat. Nem szégyelled magad. 2. Jó, akkor legyen 4000. És jön a csók. 4000 egy csók, és aki küld egy hattyút vagy egy korát, akkor megmutat engem a Norina. Na mit kell megmutatni? Azt, hogy ott vakarod a lyukat? Latex nadrágban vagyok, szexi vagyok ma. Nem szégyelled magad.
Milyen filter látszik? Idióta, szemfilter van, nézd ide. Látod? Nézd, szemfilter van, hülye gyerek. Semmilyen más filter. Csak azért van az is, mert nézd, látod a szemet? Ott van. Idióta, kottyos, buzi, geci. Szoptassam meg anyádnak az orrát. Nyomjam anyád orrába. Mindenkinek a kérelmét fogadom, nem kell félni. Én most fogadom, mert indítom a live-ot Tiffany Sturban kövesve már csak 10. A kurva anyádat. Basszába, te dagadt kutya. Most nagyon gyenge, van olyan, nem jó. Te dagadt kutya, hogy anyádnak szoptassák meg a száját. Tudod, mit csinált? Mit? Gyerünk már, csak 200 néző, gyorsan, hagylásom, hogy osszátok. Gyerünk. Vedd be Máriót. Dehogy veszek be én cigányputrikat. Takarítsd. Rühesek. Büdösek is. Fürdetlenek is. Takarítsd, hogy basszam ki a torkukat. Szíven kell, de most eloldottad. Instán mindenki kövessen be, ott lesz plusz 18-as live. Norina Alsónál Diamondi 0-0. Ne hívogass Maja a kurva anyádat, ne hívogass rá. Norina Alsónál Diamondi 0-0. Gyere már 4000. Egy óra múlva akkor a Rejka live. Gyere! Mert mi kell? Egy csókot nekik. Nyelvest. Azt? Na jó van. Akkor nyelves csokkamokka. Közben küldjetek egy hattyút. Egy korál. Vagy nem lesz nyelves. Még egy korál, hogyha akarjátok. Katám. Szép az újra rajzolt szemöldököm? Aha. Jól megrajzoltad, mintha nem is vágtad volna. Ugye? Nagyon hihető. De amúgy itt egy kicsit elbasztam nézni, milyen ferde lett. Na, gyere Nem már. baj. 4001. Oké, Max, írd be. Gyerünk. Instán mindenki most kerje a kérés, mert ott lesz plusz 18-as live 0 óra 00-kor, évfélkor. Szóval, ha nem szeretnél lemaradni, akkor gyorsan kérd a kérelmet, mert egyszer fognám el, és az utolsó 100 embert tudom engedélyezni. 5000-nél pedig jön a... Maxikám, hol vagy? Mi a neved, Maxi? Hogy írtad be, mert nem látom. Gyerünk. Van rózsaszín, Maxi. Maxi, mi a neved? Maxi, please. Várjál. Most kérd, mert az utolsó 100 embert. Maxi Flashe. De nem írt be semmit. Még mit akar? Az Instámat, de nem írta be. Nem írtad be, bazd meg. Gyerünk, osszátok. Instán mindenki kérje a kérést. Utolsó 100 embert tudom engedélyezni, mert ott lesz plusz 18-as live, szóval hogy szeret. Fogat majd a kutya. Takarodjál laborba fürödni, román szutyok. Itt vagy? Igen, kutya. Norina ott van. Live-ozok! Nézd. Gyerünk, még 9. És hívod, bazd meg, az csökkenünk. Rohadjon le a szár! Mondjad Te szívem. akarod buzi, hát buzi vagy, kopasz buzi vagy. Na most megyek Instára, Norina Alsómonál Diamond 0-0. Mindenki most jön el.